Köszöntöm a kedves hallgatókat, a csapatok megjelentek ugye a játékos kijáróban, a kékek, a vendégek, a Steaua Wanderers játékosai, és mondhatom, hogy a hagyományos, meg a két világháború közti hosszanti zöld-fehér csíkos sávos mezben a zöld-fehérek, a Ferencváros játékosai. Két helyen változott a Fradi összeállítása Máltához képest, ahogy erre utalt már a stúdióban lévő egykori kiváló játékosunk Bukovics is, tehát Ugrai Roland és Emir Dilaver bekerült a csapatba. Dilaver osztrák állampolgárságú, Ugrai Roland pedig ugye Szombathelyről került a zöld-fehér együttesbe. A máltaiak ugyanúgy játszanak, ugyanabban az összeállításban, mint ahogy azt a Takaliban tették, tehát az a 11 játékos lesz majd itt. Ha a népsorra kíváncsiak vagyunk, akkor a vendégcsapat Summit, Alex Muscat, Scott Zéze, esküszöm, hogy van itt egy 33-as számú játékosuk is, Bianciardi, aztán Giuseppe Muscat, Potezika, Mintov, Sherry, Barbetti, Michael Mifsud és Ohavuchi. Ohavuchi nigériai játékos, ő szerezte a gólt egyébként a kinti mérkőzésen, de oda lehet figyelni a 33 esztendős Michael Mifsudra is, aki a legidősebb a máltai csapatban, több mint 100-szor volt máltai válogatott, és Angliában is játszott. Veszélyes csatárnak tartják, veszélyes csatárnak mondják. És ha már a játékosokról beszélünk, akkor mindenféleképpen meg lehet említeni még Alex Muscatot, a csapatkapitányt. Ő hátvédet játszik, és hát a két említett fiút, Michael Mifsudot és Ohavuchit, ők a csatárok. Tipikus máltai nevek, Summit, Muscat, Mifsud, Mintov, ilyen nevű elnökök és miniszterelnökök is voltak Máltán, tehát ez szapora név lehet ez. Ez a 2-3, amit elmondtam. A Fradi összeállítása, ugye itt Dibus, Dilaver, Nalepa, Mateos, Gyömbér, Kukuruzovics, ezzel a névvel tessék csütörtökön jönni, bár ma éppen csütörtök van, Szomália, Busai, Laut és Ugrai. Ha netán valakit kihagytam a népsorból, akkor a közvetítés során úgyis rákerül a sor. Bosnyákkal voltam egy kicsit szűk markú, az ő nevét nem említettem. Magyar állampolgár, ő lesz majd az zöld-fehér együttes bal hátvédje ezen a mérkőzésen. Valószínűleg Dilaver, Nalepa, Mateos és Bosnyák alkotja a négyes védősort, Gyömbér és Kukuruzovics a emberfogó, vagy legalábbis szűrő, mezőnyi középjátékos, Szomália, Busai és Laut támadó és Ugrai. Aztán lehet, hogy rám cáfolnak. Minden esetre a labda a Fradinál, és kíváncsian várom, hogy vajon bekezd a Ferencváros ezen a mérkőzésen. Minden esetre Ugrainál a labda a bal oldalon, a bedobást viszont Bosnyák végzi el, és hátra Mateoshoz teszi ezt, majd Nalepáé, 21 esztendős lengyel fiatal játékos. És amiről ugye még keveset beszéltünk, bár mindenki tudja, 1-1 volt a kinti mérkőzés Takaliban. Sokan azt mondták, hogy nem is az 1-1 a bosszantó, hanem a mutatott játék, és főleg az, hogy ez a Fradira nézve hízelgő. Máltai próbálkozás, egy szabálytalanság, alig 8-9 méterre a felező vonaltól. És most jön meg a közönség hangja. A hajrá Fradi kórus, zeng, zúg. Szükség is van rá, de a labda akadálytalanul jut el Dibus kapusig. Nézzük a hátulról előreindulást, Gyömbér gurítja jobbra a labdát. Dilaver. És kinn az oldalvonalon túl. A máltaiak ugyanolyan agresszív játékra készülnek, mint amilyet múlt kedden a Takaliban nyújtottak. Előkészületi mérkőzéseken egyébként 2 győzelmet arattak és 1 vereséget szenvedtek el. Egyelőre nem előre, hanem hátra játszik az zöld-fehér együttes. Mateos, Bosnyák. Egyből tovább, ügyes kényszerítőzés. Akár tiki-takának is felfoghatom. Kukuruzovics, Mateos, Dilaver, Nalepa. Megindulnak a máltaiak előre. Ketten mindössze 6-7 Fradi játékos gyűrűjében, így aztán Mifsud megtartja a labdát, őrzi. Ügyes labdaszerzés, Szomália csípvel. Eddig talán Mateosnál volt legtöbbet a labda.
Gyömbér. Bosnyák, és ezzel akár robogni is lehet. Laut lefordul, már az alapvonalhoz közelít, egy jó beadás kellene, begurítás, szöglet. Az első szöglet a mérkőzésen. Sliema Wanderers egyébként 26-szoros bajnok és 20-szoros kupagyőztes Máltán. 38-szor indultak már a különböző nemzetközi kupákban, és mindössze 4 mérkőzést nyertek meg. Kukuruzovics híveli be a szögletet, ballal, ez elfelé száll a kaputól. Le lehet kezelni, akár lőni is lehet, de hát a lekezelés után egyensúlyát veszítette a fradi játékos. Majd azonnal az ellentámadás megakadályozása egy szabálytalansággal. Mindjárt sárgalapos figyelmeztetés az elején, Dilaver kapja. Hát szó szabálytalanság volt. A játékvezető pedig úgy gondolta, hogy minél előbb elő kell húzni a sárgalapot. Ognjen Váljics a vezetőbíró, segítői Hrvoje Tuduric, Goran Dujak és Edin Jakupovic, valamennyien bosnyákok. Ez egy hosszan előrevágott labda volt. Bosnyák azért ügyelt Mintovra. Lehet, hogy a máltaiak az előre beígért 4-4-2 helyett 4-3-3-at játszanak, mert mindenféleképpen, ahogy elnézem, 3 játékos alkotja a csatásort, Mintov, Mifsud és Ohavucsi. Egy szőke máltai. Tétóvázik jócskán. Dilaver egyelőre ruganyosan lefejelte Ohavucsit, pontosabban elfejelte előle a labdát. Most pedig akár előre is lehetne lendülni. Mateusz Gyömbér. Egy hosszú előadás, 3-an futnak rá, máltai a győztes. A labda viszont a Ferencvárosnál. Első csel jó, a labdaleadás pontatlan. Hatodik percben járunk, a kapuk még nem forogtak veszélyben. Az állás tehát 0-0. Fradi még vár azzal, hogy ne kironcson a máltai együttesnek. Ohavucsira, a kinti gólszerzőre megkülönböztetett figyelemmel ügyel a zöld-fehér gárda. Na talán most bosnyák Kukuruzovics, lecsúszó szerelés, Ugrai, megint bosnyák. Ahogy mondják, csímbe adta a labdát, Gyömbér küzdött is érte. Gyömbér. Topog, nehezen dönti el, hogy mit is csináljon. Az előbb én 3 máltai csatáról beszéltem, az kicsit fölöslegesnek tűnt, vagy hangzott, hiszen most mondhatni, hogy 10 védekeznek. Dolmester. Na és most a 16-oson belül fordulásból Busai teszi be a labdát, de beleakadott a máltai fiúba. Így aztán a kapus Számit könnyedén foghatja meg a labdát. Szomáliáról pattan le a labda. Alex Muscat viszont hazaad.
Két Muscat megtréfált bennünket, egyértelmű, hogy szélső hátvédek mind a ketten, de Alex a bal és Giuseppe a jobb hátvéd. 2-es, illetve 28-as számmal, 28-as a jobb oldali, 2-es a bal oldali. Dilaver, Malepa, Mateos. Ebben csak neveket mondogat, bosnyák. Egy ritmusváltás nem jönne rosszul. Húsai viszont szinte azt tolmenti meg a Fradit, hogy előleti bedobást végezzen el. És megint csak hátulról indulhatunk. Átalakulóban a Ferencváros együttese hangoztatja mindenki, és mondják sokan, és látjuk, és tudjuk. De hát az az igazság, hogy az a csapat, amely tavasszal 9 győzelmet, bajnoki győzelmet aratott sorozatban, megváltozott. Az ember ilyenkor mindig azt hiszi, vagy abban reménykedik, hogy az újak erősebbek, jobbak az elmenőknél. Tehát nem véletlenül hangzott el, hogy Persic és Leonardo már nincs. Hát két igazán klasszis, és Gera még nincs. Na talán most kicsi előre jöttek a máltaiak, Laut föl is gyorsít, balra teszi a labdát Ugrainak, Ugrai a 16-os vonalát közelíti meg az első csel. Jó a bal visszagurítás, jó a lövés, elakad. Bianciardi mérgelődik ott egy kicsit, és tessékeli előbbre a mieinket, illetve a saját játékos társait. De abban a pillanatban, ha sikerül az ellenfél védelme mögé kerülni, veszélyes lehet a visszaadott, visszagurított vagy begurított labda. Laut, a német játékos, 5-ször német válogatott is volt. Szomáliát semlegesítik ott, nem tud fejelni. Summit. Íme ez a visszagurított labda. A lövés is, amely elakad ott a védőkben. 11. perc. Ferencváros, Sliema Wanderers 0-0. Ugrai szerez labdát. A közönség önmagát szórakoztatja, és megpróbálja egy kicsit fellelkesíteni a zöldfehéreket is, akik mondhatom megfontoltan adogatnak. Laut fölgyorsít, olyan félholtszerűen kerüli meg a máltai védelmet, és aztán oda ragasztja a labdát Barbetti lábára. Ugrai néz balra, néz jobbra, aztán föl, a labdát pedig tolja maga előtt, és belevezeti a máltai játékosba. Giuseppe Muscat szabálytalankodik bosnyákkal szemben. Hát itt kapott a bal boka, meg a jobb lábszár. A labda mögött Kukuruzovic, a Fradi egyenlítő gólja a 77. percben Máltán úgy esett, hogy Kukuruzovic szabadrúgást lőtt, a halászkesztyűt húzó Summit kiejtette, az arra járó Nalepa pedig bekotorta. Ebből 11-es lett, akárki meglátja. Beívelő labdánál egy máltai tűnik el. Lehet, hogy kézzel ért hozzá. Nagy valószínűséggel igen, kéz. És következhet a büntetőrúgás. A máltaiak nem is tiltakoztak különösebben. Nézzük tehát.
Igen, magasban, méghozzá Muscat keze. És az ő kezezéséért megadott büntetőt Ugrai rúgja majd. 13. percben járunk. Lehetőség arra, hogy a Ferencváros megszerezze a vezetést. Ugrai a 16-oson belül, tehát rövid nekifutást választ. Párbaj a kapus és a rúgó játékos között. Számít egyelőre a bal kezét emeli föl. Valamit mutat, magyaráz, a bíró megadja a jelet. Ugrai lő, és a kapus beleér, de gól! Mérgelődik is Számít, rugdossa a jobb kapufát, hiszen a 13. percben megítélt büntetőt Ugrai úgy lőtte, hogy a kapus jó irányban vetődött, de volt kellő erő ebben a labdában. Ugyanakkor a kapus sem fogta teljesen, vagy nem két kézzel próbálta ezt megakadályozni. Mondhatni, hogy a két keze között becsúszott, bekerült a labda. Megint a halászkesztyű volt rajta. 13. perc, Ugrai 11-es góljával a Ferencváros 1-0-ra vezet. Alex Muscat kezezése miatt adott 11-est a játékvezető. Hát ilyenkor szoktuk azt mondani, hogy megvan a vezetőgól, ez nyugalomra kell, hogy nincsen, és támadni kellene. Persze azt is tudjuk, hogy a támadással kinyílhat a védelem, és az ellenfél kontrákat, ellentámadásokat vezethet. De ilyenkor azt is mondjuk, főleg idősebbek, egy máltai csapat ellen nem lenne szabad félni olyan nagyon az ellentámadásoktól. Ma meg már azt tudtuk mondani, hogy minden csapat veszélyes, nagyon fölkészültek. Ezt tulajdonképpen a világbajnokságon is láthattuk. Potezika szerzett labdát, de aztán el is adta. A gólszerző Ugrai. Kisegíti Gyömbér Kukuruzovicsot, aki viszont spárgázott és elengedte a labdát. Dilaver. A védekező középpályás a jobb szélen. Szabálytalanság. Bíró nem ad előny szabályt, mert úgy látja, hogy a máltai játékos sérülést szenvedett. Mi pedig a gólszerző Ohavuchi, mármint a máltai gólszerző, kinti gólszerző, nigériai játékos. A máltai csapat 31-es keretében 3 olasz, egy szerb, bosnyák, líbiai és nigériai játékos található. A kezdőcsapatban egy olasz, egy szerb és egy nigériai. A többiek máltaiak. Remélem, hogy Ohavuchi jól van, minden esetre talpon. Potezika pedig kifejeli a labdát. Gondban Alfonso Greco, a máltaiak edzője, játszott a Lációban, a Cagliariban, a Cataniában. Olasz edző, 45 esztendős. Ambíciózus, az biztos. Most a máltaiak adogatnak hátul. Bianciardi. Az előreívelt labdáért harcolnak, milyeink is, és meg is szerzik. Mateos. Ivár és Nalepa. Most már legalább az ellenfél térfelén vagyunk, de rövid ideig csak. Barbetti. Aztán a jobb oldalon Muscat. Lehet robogni, de gyors vonattal sem lehet elérni ezt a labdát. Dibusznak eddig nem volt igazán dolga. Legfeljebb a hazaadásokkal bíbelődhetett. Magunkra húzzuk a máltaiakat, és
És az eredmény egy, nem azt mondom, hogy kétségbe esett, de végül mégis egy oldalvonalon kívülre rúgott labda. Kis birkózás után törhet előre Giuseppe Muscat. Mutatja-e magát valaki? Barbetti, Scozzese, Dilaver. Furcsán ugrott fel fejelni Dilaver, aminek az az oka, hogy meglökték közben, úgyhogy ezért szabad rúgás. Sikerült bent tartani a labdát előbb, aztán meg sikerült bedobást kiharcolni. Bosnyák beröpítheti akár a 16-oson belülre a kapu elé a labdát. Nem ezt választja, úgy látom. Beívelés, elfejelik a máltaiak. Egyetlen magyar tartózkodott, magyar játékos ott a máltaiak gyűrűjében. Fekete nadrág, kék mez, a máltaiak szerelése, fehér nadrág, zöld-fehér csíkos mez a Ferencvárosé. Sherry. Ő nevét még nem igen mondtam. Harcos letámadás, vagy barátságos ölelés. Lehet, hogy Bianciardi és Laut ismerik már egymást. Ohavucsit azért szigorúan fogjuk. Ezúttal Mateos küldte földre a nigériait. Lehet, hogy több a pördülés a bukfenc, mint kellene, de bemutatta ezt is a nigériai. De figyeljünk, hiszen Barbetti szabadrúgásból ívelheti a labdát jobb oldalról. A 16-osra fölsorakoznak, ott a népsűrűség most igen nagy. A szabadrúgás viszont nem igazán jó, még akkor sem, hogyha Dibuszt ketten is veszélyesen támadják. A játékvezető Valjic meg is védi a magyar kapust. A 21. perc, 1-0-ra vezet a Ferencváros, Ugrai 11-esből lőtt góljával. Muscat kezezését követően ítélte a játékvezető a büntetőt, most pedig Laut, bosnyák a labda útja. Nagyon szépen csúszott be Sherry, és ott is maradt nála a labda. Ugrai, gyors kényszerítőzés, Laut kinn a bal oldalon, rávezeti a máltaira, aztán nagyot bukfencezik, a labdán csaptak össze, és végül a Fradi játékosról kerül ki a labda a vonalon túlra. Alfonso Greco magyaráz. Thomas Lola, Fradi német edzője is egészen szinte az oldalvonal mellől követi állva a játékot. Egyáltalán nem volt elégedett a máltai teljesítménnyel, a csapat máltai teljesítményével. Mindenféleképpen mást és mindenféleképpen jobbat vár a mai mérkőzéstől. Eddig azt mondhatom, hogy két szempontból feltehetően jobb a Fradi. Az egyik, hogy már a 13. percben megszerezte a vezetést, a másik, hogy elég sokáig birtokolja a labdát a zöld-fehér legénység. Amit én hiányolok eddig elé a zöld-fehér csapatból, az irányító játéka, de nehéz megállapítani, hogy ki az irányító. Másfelől a támadások gyorsasága. Pontosabban a ritmusváltás, tehát az nem baj, hogyha altatóan adogatunk, de akkor kell következni egy gyorsító pillanatnak, helycserének, kiugratásnak, ellenfél védelme mögé kerülésnek. Dilaver befelé cselez, úgy tűnik abszolút jobblábas. Kuprozovic még hátrább, Gyömbér vissza Dilavernek.
Fölgyorsít a hátvéd, és kiharcol egy szögletet. A második ferencvárosi szöglet a mérkőzésen. A lányok gondolom a Fradinak szurkolnak. Bosnyák íveli a labdát, kapura csavarodik, lepattan és a kapusé. Még mindig Sami tölelgeti a labdát, és aztán vaktában rúgja el. Ezen valóban csak derülni lehet, hogy a nézősereg teszi. Hát Dilaver legalább annyit vár a bedobással, mint a világbajnokságon. Gólt nem kapni akaró játékos. Szomália. A beadás elcsúszott a máltai mellett, így ez akár a Fradi játékosé is lehetett volna, de ő mellette is elcsúszott. Nalepa maradt a földön, még az ellenfél tér felén, miközben szabálytalankodott. Nalepát ápolják a Puskás stadionban, amely stadiont már többször elbúcsúztattunk, de azért még visszajöttünk erre a mérkőzésre is. Ide a Fradi 1-0-ra vezet. A Fradi története során 18-szor játszott máltai csapattal, többek között a Birkirkara ellen is. 2003-ban UEFA kupaselejtezőn az összesítés 6-0 volt a Fradi javára, és Birkirkarával a Diósgyőr is Európa Liga mérkőzést játszik, visszavágó találkozót. Most Máltán a 66. percben a Diósgyőr 3-1 arányban vezet. Tehát az 2-1 a Diósgyőri 2-1 után, a kint 3-1, 3 gólos előny, 24 perccel a befejezés előtt. A Diósgyőr alig, hanem a magyar-máltai párharc első győztese lesz a mai napon, hiszen az a mérkőzés egy órával korábban kezdődött. Nalepa közben az oldalvonal mellett. Szorul ápolásra, máltai támadás pont a jobb oldalon. Dilaver azonban lefüleli a labdát, és aztán úgy küldi előre, hogy bizony egy kicsit harcolni kell érte Lautnak, de a dörzsölt játékos megőrzi. Innen föntről a magasból úgy látszott, hogy a máltai játékosról került ki az oldalvonalon túlra. A partjelző, a határbíró azonban ott volt, és ő közelről látta és mutatta, hogy én láttam ezt rosszul. Mateusz bosnyák a labda útja, Nalepa visszajött a pályára, Dolf magasra emelt karral integet, mutat, magyaráz, Dilaver menjen vissza a helyére, hiszen amíg Nalepa nem tartózkodott itt hátul, addig Dilaver húzódott be oda a közép-hátvéd posztra. Most jutalmul kap egy labdát ott a jobb oldalon, rávezeti a hátráló Mintofra, de nem előre, hanem megint csak hátra és oldalt játszanak az zöldfehérek. 27. perc, 1-0. Nalepa, Gyömbér. 5 méter távolságban van a legközelebbi máltai hozzá, úgyhogy ráléphet a labdára nyugodtan. Mateusz kap egyet Michael Mifsudtól. A játékvezető félbe szakítja a játékot. Mateusz pedig a határbíróval, mai közkeletű szóval az asszisztenssel perlekedik egy kicsit. A belépő megvolt, megtörtént, nem hiszem azért, hogy ez annyira súlyos lett volna, hogy Mateusznak ekkorát kellett kiabálni. Nalepa, Mateusz Ugrai mutatja magát, de el is veszíti a labdát. Sherry, Potezika, Bianciardi, Giuseppe Muscat.
Ugrai viszi tovább a labdát, igaz, hogy Szomália mögé adja, de ha a visszaforduló játékos megszerzi azt, aztán kettesbe, majd hármasba kapcsol, vissza kettesbe, és vissza a labdát egészen hátra Bosnyáknak. Busai, Kukuruzovics. Sikerült megint 30 méterrel hátrább kerülnünk. Középen Gyömbér próbálkozik, Szomália talán gyorsít. Hosszan szökteti magát, el is veszíti a labdát. Barbetti. Gyömbér. Szomália. Hát alaposan sikerült elkasszálni őt. A szabadrúgást elvégezték már a zöld-fehérek. Mateusz, Bosnyák, rátámad a máltai, és Okavucsi el is veszi tőle a labdát. Látják, hogy Dibusz kirándul, de el is ereszti szépen a tapasztalt ravaszróka Michael Mifsud. Dibusz azonban véd. Egy-egy laut védelem mögé kerülésen, meg a 11-esen kívül a Fradi tulajdonképpen nem ért el sokat. Egy közeli lövés volt egy ilyen beadás után, ami a védőkben elapadt át a blokkban. A máltaiaknak meg ez a 40 méterről lőtt kapura lőtt labda volt az egyetlen kísérletük eddig. Ez biztos nem olyan, mint a belga Egyesült Államok mérkőzés volt. Mateusz. Ugrai. Nincs igazán keresztbe mozgó, vagy előrefutó játékos, vagy a labda felé futó játékos. Így aztán nincs más választás, mint a labda megőrzése, de a hátrafelé adás. Szomália lehet, hogy rám cáfol. Ő egyénileg is meg tud oldani dolgokat, egyelőre nem vállalkozik erre. Gyömbér, Dilaver. Jobbról érkezik a beadás, Laut megpróbálja lekezelni. Ottan meg lőni is lehet, és megint csak ott a blokk, a gurítás pedig Ugrai gurítását a kapus hárítja. És ebből nem szögletrúgás lesz, hanem szabadrúgás kifelé. Érdemes majd megnézni, hogy mi minden történt itt, mert ebből lehetett volna keresni valamit. Volt itt blokk, volt itt bukdácsolás, volt itt gurítás, volt itt védés. Ugrai magyaráz, aztán Barbetti is, majd kezet fog a két játékos, majd tovább folytatja az öregelés Barbetti. Ugrai hagyja. Azt hiszem, így jó ez. Na, itt a pottyanás, aztán Busai tovább viszi, a blokkról lepatlan, és Ugrai lövése pedig pontosan a kapusba. Legalább történt valami. Az ember egy kicsit emelhette a hangját, egy kicsit kivárhatott, reménykedhetett. A Busai lövése a blokkról, de Ugrai pedig a kapusba. Scott Zéze enyhén szóval lerúgta a magyar játékos fejét. Így kimondva persze ez brutálisan hangzik. Lágyabb volt ez, mondhatni, hogy balett.
Kérdés, hogy Busainak is ez a véleménye róla. A labda mögött minden fradi szabadrugás elvégzője Kukuruzovics. 16-oson a Libasor. Csavarodó labda, lepattan, onnan akár lőni is lehet, megint csak nem sikerül jól eltalálni, a fradi játékosok kezezést reklamálnak. Havót is vétlen volt, és már hozza ki a máltai játékos a labdát. Tehát Ugrai előtt lehetett volna, megint nyílhatott volna megint lehetőség. Kis túlzással Ugrai akár 3 gólos lehetne ezen a mérkőzésen, hiszen a 13. percben ugye büntetőből volt eredményes, nem sokkal ezelőtt a kapusba lőtt, most pedig a 3., amikor nála pattogott ott a labda, nem messze az 5-östől, csak hát nagyon pattogott. Dilaver testtel fedez, a labda a játéktéren kívül. Mindez a 34. percben. A 13. percben lőtt Ugrai 11-es góllal a Fradi 1-0-ra vezet a máltai Sliema Wanderers ellen, és 2-1-es összesítése e pillanatban továbbjutó. Azt mondtam akkor a 13. percben, hogy ezzel igazán megnyugodhat a Ferencváros, nem szabad hátradőlni, nem szabad az eredményt tartani sem, hanem tovább kellene fokozni, nyomni a máltai csapatot. Hát ahogy vártuk a máltaiaknak nekiesést, ez egy kicsit elmaradt. Egyelőre 1-0, és Giuseppe Muscat, a jobb hátvéd, a jobb szélen próbál 2 fradi játékoson valahogy túljutni, vagy legalábbis a labdát túljuttatni. Egy bedobást ér el. Muscat, Ohavucsi. Kirúgás. Nigériai előbb reklamál. Beleírt a fradi játékos, aztán megadja magát. Dibusz. Mitől ilyet meg? Elcsendesedett a nézőtér is. Bianciardi fejesét láthattuk, Dilaver vissza a kapusnak. Dibusz Dénes, aki pedig már a válogatott mezt is magára ölthette előre, küldi a labdát, ez átugrik mindenkit. Egy pattanás, egy máltai, egy pattanás, egy magyar játékos, aki német, Laut. Kukuruzovics, aki horvát és svájci. Fönnakad Bodicek, Skodzéze. Sárgát kap Skodzéze. Kapott már Dilaver, és kap Skodzéze is. Hallják, hogy van némi csodálkozás a hangomban. Kétségtelenül szabálytalankodott, nem egyenlő testhelyzetben volt a 2 játékos. Tehát ez abban a felfogásban ér csak sárgát, hogyha ezt szándékosnak minősítik. Közben egy másik máltai a földön. Tehát a Kukuruzovics Skodzéze ütközésnél hullik a sárga, miközben benn középen hullik egy máltai. Ezzel párhuzamosan, de hát azért Mintoff is fölgyógyult. Mateusz frissített, hozza a labdát. A Fradi horvát-svájci játékosa pedig elvégezheti a szabadrúgást. Kifelé csavarodó labda, fejesbe középre, átsuhanott, lecsaphatná meg valaki rá. És utána megint csak szabálytalanság Ugrai részéről. Hatalmas kirúgás előre, Bosnyák könnyedén visszafejeli. Kukuruzovics
pontatlanul teszi előre, mondhatni, hogy Busai is elbújt egy kicsit, vagy fönnakadt Barbettin, így aztán Samitti a labda, a kirúgást, az előre rúgott labdát Szomália lefejeli, erre rá lehet futni az üres térbe, esetleg el lehet érni a labdát, az asszisztens pedig azt jelzi, hogy lesből, lesállásból indult meg Gyömbér. Békésen el vannak a gyepen a játékosok. Barbetti, Scozzese, Bianciardi. Scozzese. Dibusz van előnyben. A labda feléje gurul, ő jön ki a kapuból, így a máltait Mifsudot megelőzheti. Ferencváros többet birtokolja a labdát egyértelműen, még veszélyeztet Geti is a máltai kaput, de rohamokról szó sincs. Előnyről igen, 1-0. Dilaver, Gyömbér, fordítás, Ugrai, és kinn a labda. A 39. perc. Thomas Doll tapsolása idáig elér, ez persze nem dicsérő tapsolás volt, hanem figyelemfelhívó, utasító, kérő, parancsoló. Nalepa, a kinti gólszerzője. Gyömbér, Dilaver. A kapukat azt hiszem le lehetne venni most. Az a cél, hogy egy csapat minél többször érjen a labdához, és mondjuk ha 10-szer adogatnak egymáshoz, az egy gól lenne, akkor most a Ferencváros talán ezzel a hátul tartott labdaadogatás sorozattal gólt szerezne. Mert most már legalább 10-szer, de mire elmondom a mondatot, addigra elveszítik. Elpasszolják magukat. A máltaiak lendülete sem óriási. Barbetti egészen hátul, középpályás tulajdonképpen. Merre jár Alex Muscat? Mert most Giuseppénél van a labda. Ez egy jó lefordulás, ügyes lefordulás. Mondom, a róka a 33 esztendős Mifsud. Giuseppe, Muscat, Ugrai álláról, fejéről kerül ki a labda vonalon túlra. 16-osunkkal egy magasságban. Szép átemelés. Ennel lőni lehet. Nem jut el Dibuszig a labda. Hát a blokkunk most jól működött. De előtte hogy került oda a máltai játékos elé a labda? Majd megtudjuk, de egyelőre még náluk van bedobás. Muscat. Ő egészen hátra Scozzézének, és Scozzéze elől akár el is lehetne lopni. Laut azonban csak a vonalon túlra tudja küldeni. Íme az a szép emelés, amivel dicsértem Mifsudot, ferencvárosi játékost érintett, és Dilaver vetődött bele a labda útjába, amelyet Ohavucsi küldött kapura. Mateusz vissza Dibusznak, letámadnak a máltaiak, hárman vannak itt. Középre előre adott labda, előre vágott labda. Ugrai megszelídítheti, három játékos közül tudja tovább tenni, Gyömbér fölemeli, kockázatosan Ugrai tovább fejeli, de ez már a máltaiaké, ha csak Lautot nem zavaró repül. Végül visszagurítja Potezika a labdát egészen hátra Bianciardihoz. Scozzese, Bianciardi, ők a védelem tengelyében lévő játékosok, ők adogatnak, aztán előre kerül. Itt most a fradi játékosok vannak többségben, de szabálytalankodnak. Kár. Sherrytől labdát lehetett volna szerezni. Meg volt a kézfogó is, Laut megfogja Sherry kezét.
Aztán hátra az előre. Scott Zéze. Hosszan előre ívelt labda. Egy máltai elesik. Kétségtelen, hogy volt ütközés a két játékos között, de szándékosságról és szabálytalanságról véleményem szerint nem volt szó. Mintoff, aki papírforma szerint középpályást játszik ezen a mérkőzésen, ilyen esetben viszont háromtagúra bővíti a máltai csatársort, tehát oda fölzárkozik Mifsud és Ohavuchi mellé. Amikor meg úgy érzik, hogy bajban vannak, akkor szinte csak Mifsud marad elő, tehát Ohavuchi is besegít a védekezésbe, Mintoff pedig kötelező jelleggel. Nalepa, Dibus, Mateos. 44. perc. Puskás Ferenc stadionban vagyunk. Augusztus 10-től viszont már a Groupama arénában, az Üllői úti sporttelepen játsza mérkőzéseit a Ferencváros. Akkor a Chelsea ellen lesz az avató mérkőzés. Neves ellenfél. Méltó egy Fradi stadion avatására. Hát kellene egy Fradi is, ami méltó legyen az avatáshoz. Szomália magyaráz széttett karral, hogy kérem szépen, én nem szabálytalankodtam. Pedig ez nem így van. A közönségnek talán inkább az nem tetszik, hogy túl sokat van a földön a máltai játékos. Valjic pedig várja a segítőerőket. Nos, 45. perc, 1-0. Szomália egy kicsit tarkon csapta alkarral az ellenfél játékosát, aki a fején a füle túltájékán fogja. Közönség fütyül, én pedig el tudom mondani azt, hogy Málta 7000 éve lakott hely. Két földrész Afrika és Európa között, a földközi tenger két medencéje között. Uralták föníciaiak, kartágóiak, rómaiak, vandálok, gótok, normannok, spanyolok. 16. századtól a 18. századig a johannita lovadrend kormányzott ott, aztán éppen ezért, mivel a helyszínük Málta volt, lett máltai lovagrend a nevük. Napóleon váltotta őket, Napóleont gyorsan kisöpörték az angolok, és 1964 óta független Málta. Nyelvük igen érdekes, nyugat-arab nyelvjárás és az olasz keveréke. Remélem meggyógyult a sérült máltai játékos, folytatódott a küzdelem, a hosszabbítás 2 perc az első félidőben. Barbetti, és most ez az úgynevezett egyenlő testhelyzetű ütközés, amikor Bosnyák és Mifsud találkozik, tehát itt nem történt szabálytalanság. Egyfejes, kétfejes, fölmarkolt labda. Nalepa, Mateos. Várja Bosnyák, várja Gyömbér, kapja Nalepa. Örülnék és tapsolnék, ha még ebben a percben a Fradi oda keveredne a máltai kapu elé, de hát Bosnyák eladja a labdát, és erre lecsap Mifsud, elmegy Mateos mellett, csatakozik, ha csatlázik egy kicsit a hátrafutó Bosnyákkal, és ezt a csatát a Fradi játékos nyeri meg. Ugrai, ő is csak hátragurít, elég röviden, elég kockázatosan, Bosnyák beveti magát, rátart Ohavuchi, szabálytalanság. Egyébként furcsa, az előbb már előhúzta kétszer a sárga lapot a játékvezető, én most húznám elő. Hát mi volt szándékos, hanem ez elő is húzza. Akkor egy büdös szavam nincs a bíróra, nagyon jól vezeti a mérkőzést. Még a végén azt hiszik, hogy akkor dicsérem a játékvezetőt, ha azt csinálja, amit én mondok. A könyvelés végén szerintem letelik a hosszabbítás 2 perce, a első félidő 45 plusz 2 perce, és bevonulhatnak a csapatok. Nem mondom azt, hogy pihenőre, mert szerintem pihentek eleget kinn a pályán, de arra, hogy megbeszéljék, hogy mit is csináljanak majd a második 45 percben. E pillanatban ad jelt az első 45 perc végére, az első félidő végére a bosnyák játékvezető. A Fradi a 13. percben szerzett Ugrai 11-es góllal 1-0-ra vezet. Ennek az állásnak örülhetünk.
Így van, egészen pontosan Gera Zoltánról van szó, aki 10 év után tér vissza egykori sikerei helyszínére. Korábban 2 bajnoki címet is szerzett a zöldfehérekkel. Szervusz, köszöntelek! Hogy vagy? Tegnap várt publikussá, hogy visszatérsz a Fradihoz, nyilván tárt karokkal várnak. Bizonyára fájó szívvel hagyod ott Angliát, de ha valahol, akkor itt nagyon szeretnek a szurkolók. Hogy vagy, mi újság? Igen, köszönöm szépen, jól vagyok. Végülis sikerült aláírni a szerződést tegnap, úgyhogy nagyon örülök neki. Úgy éreztem, hogy ez most a legmegfelelőbb döntés a számomra, hogy hazajöjjek. Kellemes 10 évet töltöttem el Angliába, és hát nagyon remélem, hogy minél előbb játékra jelentkezhetek, és akkor játszhatok a csapatba. Sokakat talán megleptél azzal, hogy már is hazatértél Magyarországra. Nyilván sokan arra számítottak, hogy még esetleg pár évig maradsz külföldön, és te is utaltál rá, hogy így lesz. Ezek szerint látsz potenciált még a magyar fociban, a hazai bajnokságban? Igen, én azt említettem, hogy jelen pillanatban nem aktuális egy hónappal ezelőtt. Ezt azért mondtam, hogy mi beszéltünk közben arról, hogy hazajövök, de nyilván nem akartam a klub se előre olyan dolgokat mondani, ami a későbbiekben esetleg nincs megállapodás, akkor abból valamelyik félnek problémát okozzon. Úgyhogy ezért volt ez a titkolózás, örülök, hogy végül is így sikerült. És tényleg egy fél évvel ezelőtt már megfogalmazott a fejembe, hogy haza kéne jönni. Nyilván egy csapatban érdemes nekem játszani itt Magyarországon, az a Ferencváros, mindenki tudja, hogy kötődök a klubhoz, itt lettem elismert és sikeresebb futballista, és innen kerültem ki Angliába is. Úgyhogy nem felejtettem el ezt a 4 évet, amit itt töltöttem, és örömmel jöttem vissza, és nagyon remélem, hogy visszanyerem az erőmet, a formámat, és hasznára lehetek a csapatnak. Amióta nyilvánossá vált, hogy hazatérsz a Fradihoz, azóta találkoztál esetleg szurkolókkal az utcán, bármi visszajelzést kaptál-e? Hát folyamatosan az elmúlt hónapokban folyton megállítottak fradista szurkolók, fradi érzelmű szimpatizánsok, és mindenki érdeklődött, hogy nem el akarok visszatérni a Fradiba. Érdekes módon az elmúlt 9 évben ilyen kérdések nem olyan fogalmazódtak meg, csak az elmúlt fél évben. Hát, hogy ők is éreztek valamit, de nagyon kedvesen fogadtak, és nagyon tényleg mondhatom azt, hogy nagyon tárt karokkal váltak a szurkolók, akikkel beszélgettem, nagyon kedves volt mindenki. Úgyhogy szeretnék használni a csapatnak, örömöt okozni a szurkolóknak, és jól játszani, ez a célom. Utoljára veled volt bajnok a Fradi, gondolom nagyon szeretnék a szurkolók, hogy megint az legyen. Szerinted van rá lehetőség, hogy segíts nekik? Hát az elmúlt 10 évben sokat változott a magyar futball. Most már van 3-4 csapat, amelyik komolyan beleszólt a bajnoki címbe. Gondolok itt a Debrecenre, a Győrre, a Videótorra, és remélem, hogy mi is ott leszünk a bajnoki címért folyó küzdelembe. Úgyhogy biztos, hogy nehéz lesz. Egy hosszú kiegyensúlyozott szezont kell nyújtani annak a csapatnak, amelyik bajnokságot akar nyerni bármelyik országba, és remélem, hogy jól fogunk szerepelni. Persze az a célom, hogy bajnokságot nyerjünk, de ezért nem adják oda, mert én azt szeretném. Sokat kell érte dolgozni, és azon vagyunk. Sok sikert kívánunk hozzá, köszönjük szépen, és jó második félidőt kívánunk. A csapatok kint vannak a pályán. Régen még ifjúkoromban volt egy olyan szokásunk, hogy amelyik csapat előbb jött ki a második félidőre, arra mondtuk azt, hogy az veszíti el a mérkőzést. A máltaiak már mondhatni percek óta kint vannak, és most jöttek ki. Lipcsei Péter, egykori Fradi játékos, ugye integet, sőt, ugye edző, kiváló játékos, hát valamikor ugye erősítette a zöld-fehér gárdát, vitte a hátán a lelkesedésével. Szerintem még most is beférne a csapatba, legalábbis az egykori Lipcsei egyértelműen igen. Nalepa az utolsó, aki 11-ként jelentkezik, a kézilabdások is itt vannak a nézőtéren. Sokszoros válogatott Csoknyai, aki közel a 40-hez még mindig vissza-vissza került a Veszprémbe vagy a válogatottba, hiszen a ragyogóan védekező játékos volt egyébként a veszprémiek edzője is. És akkor
A nézőtérről a játéktérre már Barbettinél a labda máltaiak kezdtek, Biancardi-nál hátul, a jobbra legurított Scott Zézéjé. Tehát most a máltaiak adogatnak úgy, ahogy az első félidőben adogattak a mieink, de hát majd csak megszerzik a labdát a ferencvárosiak, és akkor jöhetnek előre. Biancardi, Scott Zéze, Barbetti megint hátul kotnyeleskedik, onnan próbál indítani, de hát egyelőre Scott Zézéjé a labda, a visszafutó Mifsud kapja, ő a felezze vonalon forgolódik, mutatja, hogy meg tudja tartani, meg tudja őrizni a labdát. Jó a technikája, de hát végül is csak elveszíti, mint ahogy a ferencvárosiak is villámgyorsan elveszítik ezt. Barbetti pedig megkapja azt, hátul is kénye kedvére indíthat. Biancardi alányul egy helyes, csúsztatott fejes Alex Muscaté. Az első félidőben kerestem, hogy hol a 2-es számú játékos, a kapitány. Dilaver elveszi előle tőle a labdát Nalepáé. Nalepa remélem egészséges, bár az, hogy utolsónak jött ki, az is jelenthet azért valamit. Nincs ellenfél, nyugodtan ráléphet a labdára, mutathat egy technikai trükköt, belsővel áthúzhatja maga előtt Mateusz. Hajrá Ferencváros, lassanként a közönség is föllelkesedik, tűzbe jön, aztán remélem tűzbe hozza majd a Fradi együttesét is. Valamikor, ez egy eladott labda a javából. Megpróbáljuk visszaszerezni. Végül Mateusz fejeli oldalra, oda, ahol nincs ferencvárosi játékos. No, zavar egy kicsit, árulás a Dunántúli táborban. Bedobás, Alex Muscat kezében a labda, a kapitány megnézi, hogy ki merre jár, közben Gyömbér elcsúszik, arra járt a bika, ki tudja. Biancardi, Scott Zéze, Busai megpróbálja támadni, pontosabban próbálja megtámadni. Máltai tiki-taka. Most Lautnak kell megőrizni a labdát, még úgy is, hogyha rángatják. A játékvezető Vályics azonnal szabadrúgást ítél. Szomália sem a régi valahogy. Gyorsaságát sem kamatoztatta eddig ezen a mérkőzésen, cselezőkészségét sem, technikai tudását sem láttuk, és leleményességét, szemfülességét sem. Jól megdicsértem. Nalepa, Dilaver, Muscat kitalálta, hogy mit akar Dilaver, de hát csak rövid ideig birtokolta a labdát. Mateusz. Hát megalszik a szájában a tej. A Laut legalább két máltai között kiharcol egy bedobást. Mintov és Potezika. Mintha a máltai kérte volna a labdát. Lefordulási kísérlet, Busai visszagurítás, lövés mellé. Laut jobb lábáról a bal kapuka mellett hagyja el a labdajátékteret. 49. perc. Busai ügyesen fordult le, tegyük hozzá, és oda is varázsolta a labdát Laut lábára. A Laut, aki 5-ször volt válogatva a németeknél, és lőtt épp elég gólt németországi pályafutása alatt, ezután mellé lőtt. Visszatérve Lautra, a München 1860 emblematikus játékosa volt ő, de sajátos módon a Stuttgarttal nyert bajnokságot 2007-ben. 2002-ben pedig ő lőtte az év gólját Németországban. Lehet, hogy előrébe merészkedik a Fradi. Barbetti, tipikus grundfocista. Ohavucitól sikerült elvenni, Busai megfordul. Akár gyorsítani is lehetne, hiszen négyen voltak a fradisták, most már megvan az 5. is, de ez az átadás pontatlan. Szomália nem tud mit kezdeni vele, Biancardi pedig kivágja az oldalvonalon túlra. Létszám egyenlőséget, létszám fölényt lehetett volna kialakítani ennél a támadásnál pontos adogatással. Dilaver be középre.
Hát lesen vannak ketten is. Szomália is, és Busai is. Mondhatnám, ott tátong a hely, az űr, kapura törni lehet a máltai kapura, tehát lesből. Mint egy 6000 ember lehet itt, hivatalos nézőszámot még nem láttam, nem kaptam, de a kórus erőteljesebb egy 6000-esnél. De van egy előénekes, aki elmondja maga strófáját, és utána zúg a Fradi. Most megy a Fradi Tili-Toli. Gyömbér körülbelül azt a szeretet játsza, mint a máltaiaknál a Barbetti. Összegyűjti a labdát, meg elosztja. Most éppen Lautot futtatná, aki viszont nem tudja lekezelni. A labdát Bian Ciardi pedig kikíséri. Máltai kirúgás. Számít kapus is. Oda-vissza. Még egy fradista. Jó étvágyat, Lisztes Krisztián. Hely, amikor ő meg Vince Otto 1-2, azaz 3 gólt lő Zürichben a Grasshoppersnek. Kukurozod, és Szomália ballal lő, valahonnan a földből kinő, egy játékos kapufa, és még mindig nem gól. Szomália, Busai, Szomália, kapus, védőjátékos. Itt Szomáliának a nagy lehetősége, és Muscat valahonnan előterem. Ez a kapufa. Mintha Busai lőtte volna. És Szomáliának már harmadszor nem sikerül. Meg lehetett volna az a második gól, hogy a csuda vigye el. Az 53. percben. Máltai szenvedő, egy zöld-fehér vétkes, egy bíró, egy esés. Hát a mai játékban sajnos már nincs kímélet. Íme ismét az előbbi lehetőség, az előbbi helyzet. Hát itt is aztán volt kicsi rakás, nagyot kíván. Szomália lövésére előnőtt a földből Alex Muscat. A kapitány is azt valahogy blokkolta, az ismétlés pedig a kapufáról csorgott le, és a visszapattanó labdára, de vigyázzunk, még lehet fejelni egyet, egy emelés, kapu előtti kavarodás. Szóval visszatérve abból lehetett volna gól, mint ahogy itt is most Mifsud ott kotnyeleskedett, ott volt minden lében 2 kanál. De hát ez a külsőzés, ez fölé ment. Hát arányosan a második félidőben már több történt, mint az elsőben. Gyömbér, Szomália, atyavilág, ilyen hosszan, hogy szöktetheti magát. Mondhatni, hogy szerencséje, hogy Ohavucsi oda kotort neki. Remélem nem sérült meg, mert Szomália azért sérülékeny is. Itt meg volt a hosszú szöktetés, majd utána a buktatás, tehát abszolút fölösleges szabálytalanság a nigériai részéről. Csak
Szövetségi kapitányunk. Lehet, hogy zöldingben van. Pintér Attilát láttuk. Kukurozovics. 3 fradista fejes, megint a kapus, de ott meg kell lőni, benn is van. Mondja meg valaki, hogy kirúgta ezt a gólt. Úgy látom, hogy Ugrait ölelgetik. De korán sem nő volt, hanem Busai. Meglátjuk. Kukurozovics szabadrugásai életveszélyt jelentenek. Az 56. percben ballábas lövése kerül előre, és a máltaiak közül mögül 3 fradi játékos is kibújik. A fejest még látjuk, és aztán estében sikerül ott belőni, bevágni, bekotorni, bepasszírozni labdát a kapuba, a bal alsó sarokba. Tehát itt van, megvan, itt kell lenni annak a most már valóban megnyugtató gólnak, és evés közben jöhet meg az étvágy. Nem megállni, passzolgatni, adogatni, hanem most már valóban még növelni ezt az előnyt, amennyire egyáltalán ez csak lehet. Busai 56. percben szerzett góljával 2-0-ra vezet a Fradi együttese, a Ferencváros együttese, a Sliema Wanderers együttese ellen. Az volt a jó, a lényeges, hogy a szabadrugás elrúgásának pillanatában, vagy hajszállal 10 másodperccel utána 3 fradista is gólra éhesen ugrott a máltai védelem mögé, és a betonbunker és a kapus közé, és tudták veszélyeztetni az ellenfél kapuját, hogyha elsőre nem is vették be a lepattanó labdát, a kapufáról lepattanó labdát, aztán sikerült begyömöszölni Busainak, és ezzel a góllal, tulajdonképpen egy hangulatos góllal 2-0-ra vezet már a zöld-fehér gárda. Adogatás sorozat. Jobblábas óriási bomba mellé. Mateusz nem csak 11-eseket rúg, hanem szabadrúgásokat is ereszt, meg hát ilyeneket is. Lehetne most örömmel, felszabadultan, jó kedvel játszani. Mondjam azt, hogy a németek is rúgtak 7-et a braziloknak. Scozzese. Gyertya, hatalmas. Aztán egy melléfejelés, mármint a labda mellé. Ez most a kiszorító. Bianciardi hazad. Barbetti jött a labdáért. Egy bikázás előre, és még jó is. Ez viszont már a Fradié. Dilaver. Szabad az út. Hát Ohavucsi gyors. Potezika viszont elveszíti a labdát. Barbetti szabálytalan. Kukuruzovicsnak gólulást. Nalepa, Mateusz. Itt még azt látjuk, hogy odabök Barbetti a Fradi játékosnak. Nalepa. Új. Dilaver mit csinál? Szívja a fogát. Alex Mifsud. Ohavucsi. Máltai szöglet. És ezt is Barbetti fogja berúgni. Övé a labda. Dirus dirigál. Most a behívott labda, azt innen rá lehet szúrni. Muscat meg is teszi. Barbetti összegyűjti. Fejes! Ez bizony gól. Scozzese járt arra, és ezt a beadást befejeli. Mondhatni hideg zuhany. A
60. percben Scott Zéze fejesével szépít a máltai együttes. Még egyszer Barbetti, azért veszélyes az a játékos, mert ő jól íveli be a labdát. Scott Zézére senki sem figyel. Dibus kezét ugyan érinti a labda, de annyi. És még van fél óra hátra a mérkőzésből. Nehogy vérszemet kapjanak a máltaiak. Az már biztos, hogy hosszabbítás nem lesz ezen a mérkőzésen, hiszen 1-1 volt Máltában, itt pedig a Fradi már 2 gólt szerzett. De 2-2-vel a máltaiak a továbbjutót jelentem. Mindenféleképpen, ha választani lehetne, én a támadás mellett döntenék, nem pedig az eredmény őrzésé mellett, de hát nekem semmi sem drága innen föntről közvetítés közben. Mintov a földön, tápászkodásban jeles. Naki van a labda mögött, Barbetti. Puffan a labda, vigyázni a fejesekre, Scott Zéze vajon elől volt-e? Úgy látom, nem. Sherry, Barbetti. Mókás, hogy a középpályások hátul, Mintov és Sherry. Hát persze, mert előreívelt labda volt, előre mentek a középső védők, akik jól fejelhetnek, Bianciardi is, és ahogy láttuk, Scott Zéze. Megborított labda, sikerül leválni. Dilaver. Az előbb ugyanilyen szituációban az oldalvonalon túlra küldte a labdát. Vicsorított is utána. És el elsőről jött hátra a Laut. Szinte hihetetlen. Legalább 8 métert kellett megtennie. Bianciardi. Átengedi Barbettinek. A gólszerző. Szó szép fejes volt. Muscat elől sikerül elfejelni, Alex Muscat. Az egyik szélen Alex Muscat, a másikon Giuseppe Muscat, a szélső hátvéd a máltaiaknál. És most Scott Zéze fölött átszáll a labda. Ugrai futhat utána. A testcsel itt most jó volt. Mifsud. Tőle csak örökölni lehet a labdát. Ohabuchi. Dibus megtorpan. Dilaver még elfejeli Muscat elől. 64. perc. Ferencváros Sliema Wanderers 2-1. Beindul, fölgyorsít Potezika. Muscatnak esze ágában sincs dobni, inkább Barbettit választja. Előle viszont elkanalazzuk Nalepa. Laut. Szomália. Nincs szabálytalanság a játékvezető szerint. Sherry. Mintov. Giuseppe Muscat. Sherry. Adogatnak, kérem, a máltaiak. Potezika. Sherry. Ohabuchi. Bucci. Megint vigyázni a fejesre. Amolyan felhőfejes volt ez, és Dibus védő. Potezika a cipőjét is elvesztette. Na, az sem lehetetlen, hogy a Fradi játékos rálépett. Gyömbér, ami biztos. Hátra. Dilaver. Szomália. Egy gyors
rávezetés kellene, egy fölgyorsítás, egy beadását. Hárman tornyosulnak előtte, a beadás pedig a fradisták mögé érkezik. Létszámfölényben lévő máltaiak fölszabadítanak. Kezdődhet minden előről a körbeadogatás. Bosnyák indul be. Ugrai vissza Gyömbérhez. Bírót is ki kell cselezni. Lehet lőni? Most már nem. Szép kényszerítőzés, Ugraié a labda. Esik. Lecsap rá Dilaver már az alapvonalnál, visszaadott labda, onnan lőni lehet. Erőtlen. Busai próbálkozása ezúttal erőtlen. Be kell szólítani az ellenfelet. Legjobb védekezés a támadás, hogy mondjak régi közhelyeket, de azért labdarúgó alapigasság. Kukurozovics hihetetlen lövő ereje van, de hát nem jut lövéshez. Viszont szögletet rúghat a Ferencváros. Mindent bele. Nalepa elől. Mateusz elől. Dilaver mutatja magát, talán túl korán. Ívelődik be a labda, és Búla csoportot alakítanak ki a máltaiak, Mifsud pedig megindul, Gyömbér azonnal letartóztatja a labdát. Szomália, Gyömbér leghátul. Bosnyák elengedte. Nalepa indít. Dilaver. Elcsendesedett a közönség, és nem lelkesítik saját magukat, nincs karddal. Szépen visszaszólította ott Ugrait a máltai játékos. Nalepa. Hát hogy mondjam, síri csend a Puskás Ferenc stadionban a 23. percben, a második félidőben. 2-1-es Ferencvárosi vezetésnél. A Diósgyőr 4-1-re győzött Máltán a Birgit Kara ellen, és így 6-2-es összesítéssel jutott tovább. A Ferencváros egyelőre egy döntetlen után győzelemre áll. 3-2 az összesítés, tehát itt még korán sincs vége. Nem tekinthető lefutottnak a párharc. Ferencvárosban Böde játékra jelentkezik előbb-utóbb. Már arra szól a rekordtánon befelé, a gyep felé. Szomália, Dilaver a labdának el kellene hagyni a játékteret, vagy legalábbis játékon kívül kellene lenni, hogy a cserét végre lehessen hajtani. Potezika átlós irányban balról jobbra hátrafelé viszi a labdát, hogy aztán Serri fölgyorsíthasson, lelassíthasson, lefékezhessen, előre ívelhessen, és Muszkát elől elfejelhessen Nalepa a labdát. Barbetti csap le rá, Laut kíséri, egészen átul Skodzésze. Bianciardi. Lépus pedig jön. Vissza tessékeli a labdát a 16-oson belülre. Böde alig, hanem Busai helyett jön be. Bianciardi felhőfejese. A nigériai megindulna, Bosnyák azonban megfordul, elviszi a labdát, és még a becsúszás után is Mintofon túl jut, labdástul. Ügyesen csinálta Busai. Még Bosnyák, kitolva balra Ugrainak, Bosnyák a földön, szabadrúgás. Na most lehet cserélni. Ha bekövetkezik egyáltalán a csere, mert mondjuk Böde már ott van játékra készen. A
negyedik játékvezető, vagy ahogy mondják, a tartalék játékvezető most emeli fel a táblát. A 22-es számú Busai helyett Böde áll be. Pont akkor, amikor 25-re ugrik a digitális órajelző. 20 perc van még hátra a mérkőzésből, már még persze a hosszabbítás, úgyhogy ott Böde Dániel kap 20-23 játékpercet. Mindig benne van a gól. Legyen benne ma is. Minden esetre szabad rúgás. Busai szerzett végül is egy gólt, a szabadrugás pedig kiüti a kapus. Mateusz lövése volt ez, a lepattanót még meg lehet szerezni. Böde legurítja Szomáliának, visszagurított labda, estében is fölszabadít a máltai játékos. Dilaver vezeti rá a máltai védelemre, és itt most gyorsabb, jobban, hamarabb eszmél a védőjátékos, és már is tolhatja előre a labdát, tisztázás, szerelés a vonalon túlra. És nézzük, akkor Mateusz ereszti el a labdát, és hát pontosan oda ívelődik, vagy vágódik, ahol a kapus tartózkodik, úgyhogy ő könnyedén üti le maga elé, és menti a helyzetet, a lehetőséget. Ohavucsi. Ezúttal nem sikerül a csere. Mintoff, Barbetti, Sherry. Hátra küzdötték magukat a máltaiak a 16-ostól a felező vonalig. Alex Mintoff, Ohavucsi. Dilaver hátrál előle. Ohavucsi áthámozta magát, jobban lő, és Dibus a levegőben úszva vetődve hárít. Hát kérem szépen, azért ezt nem gondoltam volna. Ohavucsi elindult balról befelé, és ha a kinti gólnál azt írtuk, azt mondtuk, hogy 3 fradi játékos díszkíséretében tör be a 16-oson belülre és lő a jobb alsó sarokba, akkor most is azt mondhatom, hogy több ferencvárosi játékos díszkíséretében jutott el a lövésig, beível, és Dibus öklöz, lecsap rá, ott nem csap le rá. Mifsud nagyon nyargalt a labda felé, és innen föntről úgy tűnt, hogy jobb a pozícióban van, el is érheti, de a ferencvárosi játékos érte azt el, és már bedobás. Majd újabb csere. 23-as számmal Nagy Dániel jelentkezik játékra. És Laut hagyja el a játékot. Kíváncsi vagyok, hogy milyen szerkezeti változást jelent ez a csere. Ha úgy fogom fel, hogy Busai volt a Ferencváros eszem csatára, és nem Ugrai, akkor Busai helyére Böde jött be ugye az eszem csatárnak, és akkor Nagy Dániel, ha Laut helyére jött be, akkor ő a támadó középpályás szerepkört tölti be. Már csak az a kérdés, hogy a bal oldalon-e, ahol Laut tette ugyanezt, vagy mi lesz, vagy netán több csatárral támad a Fradi, majd nem biztos. Egyelőre a labda a máltaiaknál. A hátra robogó Fradi játékos elől egy ügyes fordulattal őrzi meg ezt Mintoff. Barbetti, és a rámozduló máltai elcsúszik, így nem lehet az. Muscaté. Ferencvárosi bedobás. 74. perc, tehát 16 perc van még hátra a mérkőzésből, 2-1-re vezet a Fradi, és hogyha ennek a félidőnek azt mondtam, hogy arányosan több lehetősége, helyzete volt, mint az elsőnek, most már egyértelműen mennyiségre is több, de hát jó lenne, ha még a hátralévő negyed órában is lenne miről beszámolni. Szomália lövése az 53. percben 1-0-nál levágódott a blokkról, Busai pedig a kapufát találta el, aztán Szomália elől felszabadítottak a máltaiak, tehát ez egy pergőtűszerű akció volt, mint ahogy végső soron a második gól is, amit Busai bepasszírozott, úgyhogy előtte már fejes került a kapufára. A szurkolók, jó magam is szeretem az ilyen kapu előtti kavarodásokat, azok jók lehetnek. Barbetti egyedül, Ohavucsi az előbb majdnem megtréfált bennünket. Böde egy kicsit megrángatja.
Scozzese. Sherry, elcsúszik Sherry. Ezzel akár el is lehet menni, Nagy Dániel rávezeti a hátraálló Bianciardira, egyszer rossz felé cselez. Ha másik irányba viszi el a labdát, akkor kapura törhet, így viszont a hátrafutó Scozzese tisztázott. Több volt ebben, és ilyenkor, hogyha valami történik, és az ember odafigyel, oda fókuszál, akkor 30 méterrel távolabb szintén történik valami, mert Sherry ezúttal a földön. 2-1-re vezet a Fradi, ápolás, vagy mi történt? Nincs ivószünet, de mindenki iszik. Fradi kosárból a máltai is. Ez volt az a pillanat, hogyha Nagy Dániel Bianciardinak a bal oldala felé viszi el a labdát, akkor az út szabaddá válik előtte. Ő neki úgy jött jobb lábra a labda, hogy kényelmesebb volt, kedvezőbb volt elvinni a jobb oldal mellett, Bianciardi jobb oldala mellett, igen, ám de Scozzese addigra visszafutott. Megint Nagy Dániel szerez labdát, de előtte már valami szabálytalanság történt ott Bianciardival szemben. Bianciardi, Barbetti, Scozzese. Böde tisztes távolból követi, azért megpróbálja megzavarni. Csúszik a talaj. Volt, hogy szemerkélt az első, hogy mennyire nedves, nem tudom. Gyömbér is az első félidőben úgy esett el, hogy a környékén nem volt senki. Bianciardi az oldalvonalon túlra. Megint egy kis rátartás. Scozzese nem engedi, hogy Barbetti végezze el a szabadrúgást. Bianciardi, Alex Muscat. A kapitány viszont a szőkének passzol. Hosszú indítás. Mateusz lefejeli, Bosnyák pedig előre küldi. Böde elől elkanalaz a Scozzese. Sherry és Nagy Dániel. Kukuruzovics és Bosnyák. Gyömbér és Dilaver. Szomália és Dilaver. Gyömbér. Háromszöggel a Fradi. Kukuruzovics hátra Mateusznak, kint Bosnyáknál. Bosnyák a haladásban a bal oldalon sok-sok támadást vezetett. Ott Halmosival nagyon jól értették meg egymást, hogy hogyan lehet és hogyan kell váltani. Alex Muscat, Potezika, Bianciardi. Gyömbér fejeli le a labdát, aztán Alex Muscat visszaszerzi. Ohavuci, Sherry. És most Sherry megmozdulását ítéli szabálytalannak a játékvezető, sőt, a sárga lapot is előhúzza. Alig, hanem ez már szövegért járt neki. Cserélnek a máltaiak is. Giuseppe Muscat helyére Trevor Ciglia áll be. Játszott a Akali mérkőzésen is a múlt héten, de akkor is csereként állt be. Ha én olyan szépen tudnám mondani a csé hangot, ahogy a máltai bemondó mondta. Én ugye kemény durva csét mondok, Ciglia, ő meg valami Cigliát mondott.
80. perc. 2-1. Mennyire örültünk a második gólnak, Dussai góljának, aztán megfogta egy kicsit a szépítő gól az zöldfehéreket, meg itt óvatosak. Szomália, Dilaver, Szomália. 8. emeletre rúgja a labdát Biancsiardi. Ez egy kicsit merész dobás volt, hát ezt Szomália alig érhette el Muscattal a nyakán. Az első félidőben említettem, hogy a Fradi története során 18-szor játszott máltai csapattal, 15-ször győzött, egy döntetlen volt, és 2 mérkőzést el is veszített. 74-20 a gól arány vagy gólkülönbség. Magyarországon mindössze 2 mérkőzést játszottak, mind a 2-t a Fradi nyerte, a 2-n az összesített gólkülönbség 7-0. A 30-as években Sárosi György 6 mérkőzésen 17 gólt szerzett, Tódi Géza 15-öt. El lehet képzelni, mi volt az eredmény. 2003-ban UEFA kupás elejtezőn a Birkirkara ellen összesítésben 6-0-al jutott tovább a Ferencváros. Ennyit a Fradi máltai múltról. Kukurozovics, Fradi támadás kibontakozóban, Nagy Dániel középen. Laposan előre Bödének, Böde egyelőre 2 máltaival néz, farkas szemet nem tör be közéjük. Ugrai a bal oldalon, egy sarkazás, Csemege Biancsiardinak. Bosnyák. Kukurozovics, Bosnyák. A 2 narancssárga cipő, sőt a harmadik Ugrai jól megírti egymást, aztán ha jobban körülnézek, Fradiban jóformán mindenki narancssárgában játszik, egy-két foszforeszkáló sárga mellett. Szomália, na ez egy tetszetős labda, kevésbé tetszetős beadás, örvendetes szöglet. Szögletrugás jobbról, tehát a Fradi együttese javára. Bosnyák fogja ballábbal becsavarni oda a kapu elé, a kapu felé. Ez általában a kedvezőtlenebb. A kedvezőbb az, hogyha kifelé csavarodik a labda, mert a felugró játékos akkor kitűnően teli homlokkal tud fejelni telibe. A kapura csavarodó labda az még inkább meglepheti a kapusokat, és arra is lehet érkezni, mint ahogy érkezett is Mateusz, de elszállt a labda előtte. És még annyit javítok, hogy Ugrai fogta a szögletet. Gyömbér. Kukuruzovics. Hát kicsit meredek átadás Szomáliának. Nagy Dániel ugyan még hadakozik, ütközik is, szabálytalankodik is. Nyolcvannegyedik perc. Ugrai a bal oldalon. Lőni fölé. Kukuruzovics ereszti el a labdát, mint egy 24 méterről. Hiányzik a távoli lövés. Egy jó távoli szurka, vagy egy bomba úgy hiányzik, mint egy falatkenyér. Barbetti, Sherry. Óvatosan, ki szépen jobbra. Csíliának. Ismét Barbetti. Böde, Szomália szerzett labdát, Böde visszaadta. Ennek is sárgalapnak kellene lenni, lesz is. Biancsiardi megkapja a sárgalapos figyelmeztetést. Szomália lopta el a labdát, Böde pedig ügyes előlépéssel tudta megjátszani, visszaadni Szomáliának, akit Biancsiardi azonnal
mielőtt kitört volna, kapura ment volna egyedül a labdával, fölvágta. Tehát ezért nagyon-nagyon jár a sárgalapos figyelmeztetés. Szomália viszont a földön maradt. Dilaver, Scozzese, Ohavuci, Sherry és Bianciardi kapott eddig sárgalapos figyelmeztetést a mérkőzésen. Valjic játékvezető Szomáliát arra kéri, hogy ha sérült, fáradjon le, ha lábban talpon tud maradni, vagy békéljen meg a sorsával. Minden esetre nem kapunk jelet a szabadrugás elvégzésére, tehát Szomália lejön ápolásra. Alex Muscat széttárja a karját a 16-os vonalon, hogy legyen már valami, mire várunk. Szomáliát az oldalvonal mellett fogják ápolni. És most jöhet a szabadrugás, Kukuruzovic ballal nem jut el bödéig. Ohavuci fölgyorsít. Gyömbér, Dilaver nagy, Böde elől, de nem ő kapja, hanem az arra járó Mateusz, és aztán Kukuruzovic elveszíti a labdát Sherryvel szemben. Dilaver visszaszerzi. Megint néma csend, holott 42. perc, tehát a hajrák hajrája. Ilyenkor lenne jó, ha zengene, zúgana a stadion, az aréna, a játékosok pedig valami nagyobb tűzzel kergetnék a labdát, vagy adogatnának nagyobb meggyőződéssel, nagyobb önbizalommal, nagyobb hittel. Na nézzük, talán Nagy Dániel valamit elér, 20 méter ballal lő. Nincs túlzottan nagy erő ebben a lövésben, és az irányzékkal is baj van. Nem állította be jól a célzókát, és a 43. percre újabb csere készülődik az FTC együttesében. Vladan Čukić érkezik, a szerb játékos. Mondhatom nyugodtan, hogy ez amolyan időhúzó csere, vagy kizökkentő csere, hiszen az utolsó 2 percben, vagy hogyha hosszabbítás 2-3 percét is beszámítjuk, sokat várni egy beálló játékostól nem lehet. Szomália szép nagyot esik, hogy a szabálytalanság megtörtént-e, azt majd megállapítjuk, de az biztos, hogy az eséstől, vagy a belépéstől való félelmében, óvatosságból dobta így föl magát. Az kétségtelen, hogy a máltai játékos megmozdulása szabálytalannak tűnt. A pályán tehát Čukić. Kukuruzovic helyett. Azt hiszem, hogy a Fradi Kukuruzovic-sal erősödött. Számít jön, öklöz. Újabb ütközés, és ezúttal Nagy Dániel a szabálytalan. 44. perc. Barbetti a földön. A bíró megpróbál rendet teremteni. Barbetti pedig a játékvezetővel társalog. Feltehetően nem 17. századbeli máltai irodalmi stílusban. Hoppá, itt miért nem avatkoztunk közben, de hát szerencsénk volt, Ohavuci elveszítette a labdát. Baloldali próbálkozás. Ugrai a földön. Valjic továbbot enged. Lazafejes Mateusz részéről, Bosnyák, Čukić a labda útja. Fradi játékosok előre, Szomália középen beindul. Az ápolás jól sikerült, az átadás kevésbé. Szerencséje van, visszapattant hozzá a labda Ugrai. Egy lágy emelés, ez amely a lázemelés, az 1000 fejű kezezést reklamál. Egy eivelés, ez viszont Alex Muscatnak csemege. Hova rúgtam, fogja a fejét a máltai fiú a 45. percben. Ott ezik a szerb máltai. Dilaver kér segítséget. Bedobás, Nagy Dániel lefordul, megcsinálja a cselt, éles szög, visszagurítás, innen lőni lehet, és Böde lövését
A kapus hárítja, vagy a kapufa netán 5 perc hosszabbítás. Na hát, ez látszólag ellentmond a dolgokra, lehet, hogy az ápolás miatt ennyi. Cserék nem indokolnak többet 3 percnél, még egy távoli lövés. Kapufa, ez is! Nem marad más hátra, mint a kéz összecsapása. Böde Dániel lövését védi, Summit kapus, Csukics a kapufát találja el. Tehát a végére azért jutott még. A legjobb az ellenfél tér felén tartani a labdát. Csukics meg is cselekszi rövid ideig, aztán a játékvezető az oldalbíró beintésére megítéli a szabadrugást. Elnézést kérek, hogyha én itt partjelzőt, határbírót, oldalbírót, akármi ilyesmit mondok. Tudom, hogy manapság asszisztens a hivatalos vagy szabályos megnevezés, de hát a másik 3 az inkább magyar szó, mint ez. Még 4 percnyi idő van hátra a hosszabbításból. Tehát a 90 perc alatt 2-1 az állás. Jó továbbfejelés, de Nagy Dániel elől azért Bianciardi el tudja fejelni a labdát. Scorsese, Bianciardi, Barbetti, Böde sanyargatja. Besegít Nagy Dániel is, Sherry Szomália próbálja elsodorni. A lefordulás azonban ügyes, és Scorsese elől fejelt egy gólt, miben reménykednek, hogy még ott valamit összehoz elől a máltai játékos, aki a mérkőzés javarészében középhátvédet játszott. Most ő tartózkodik elől, de ki van helyette hátul? Bianciardi egyértelműen ott van, a kapitány Muscat egyértelműen ott van. Sherry húzódott hátrább, meg Mintov, tehát tulajdonképpen 2 középpályás. Sherry innen osztogat, Scorsese fejét keresi, meg is találja Potezikát. Benne szóluljon itt a Fradi, van még több mint 2,5 perc a mérkőzésből, hogy máltai gól katasztrófát jelentene, máltai továbbjutást. Alex Muscat, és most Barbetti kap sárgalapos figyelmeztetést. Elhagyta engedély nélkül a játékteret, talán ezért. Könyvelés. Piros lap. Akadékoskodónak. Furcsa ügyet. Semmi oka nem volt ennek Barbettinek erre az alakításra, erre a jelenetre. Tehát már mondtam néhány perccel ezelőtt, hogy igencsak perlekedik a bíróval, és nem hinném, hogy a máltai irodalmi nyelven teszi ezt. Nem beszélve arról, hogy maga Barbetti olasz. Szomália fejeli le a labdát, Böde megtartja, még a saját térfélen megkerülős csel. Bianciardi azonban gyorsabb, és Böde ugyan megpróbálja a vállánál fogva egy kicsit lassítani, a középhátvéd hazad. Summit, kapus előre, Scorsese elől azonban elfejeli a labdát. Nalepa. Véleményem szerint nem ártana Scorsese-re figyelni, nem véletlenül küldték őt előre. Kiugratás, Ohavuchi gyors, Villaver mellett átbújik, a cselt is megcsinálja, vigyázni, visszagurított labda, nem jó lövésre, de még a máltaiaké. Potezika csatázik ott, aztán földön ülő ferencvárosi játékos megtartja, és Gyömbér kihozhatja. Mondhatjuk azt, hogy rövid időre felszabadul a ferencvárosi kapu. Bianciardi azonban szívós. Egyedül tartja távol a labdától a fradi játékosokat. És most Szomália. A bal oldalon egyedül törhet előre, még ugra, de egyelőre Szomáliánál a labda. Most Ugrai kissé kisodródik, kergeti őt azonban Mifsud, és el is veszíti a labdát. Ugrai saját lábába vágta. Mifsudról pedig kikerül, ő is elesik, kikerül a labda az oldalvonalon túlra.
ebben is több volt, ebben a lehetőségben is több volt, hiszen Szomália villámgyorsan tört középen előre, Ugrai egyedül a bal oldalon, a továbbítással azonban egy kissé kisodródott már, vagy legalábbis későbben vette át a labdát, mint ahogy azt lehetett, vagy kellett volna. Az előre emelés is olyan volt, mint a nyári mellény. Rövid és céltalan. És a játékvezető a mérkőzésnek véget vet. Én itt kicsit meglepődve várom, hogy a közönség miért fütyül, a bírók mit csinálnak. A dolog lényege, hogy a Diósgyőr után a Ferencváros is tovább jutott az Európa Ligában, hiszen a 13. percben szerzett Ugrai 11-es góllal vezetést szerzett, az 56. percben Búsai egy pergőtűz után ezt 2-re növelte, 5 perc múlva Scorsese fejessel egy kicsit megfogta a Fradit, de utána is volt lehetőség, kapufa, a gólkülönbség akár nagyobb is lehetett volna. De most én azt mondom, hogy örüljünk a 2-1-nek, és örüljünk a továbbjutásnak. Ferencváros Sliema Wanderers Európa Liga mérkőzésen 2-1 összesítésben 3-2. Ugrai Roland áll mellettem, az első ferencvárosi gólszerzője. Gratulálunk a találathoz és a továbbjutáshoz, bár nyilván nem erre készültetek, hogy majd ennyire izgulni kell a végén. Igen, nagyon nehézítettük a végét, de azt gondolom, hogy hogyha a meccs összképét nézzük, akkor uraltuk a játékot. A második fél időben kicsit beszorítottak minket. Ugye megszereztük a második gólt, ami azt gondolom, hogy meg kellett volna nyugtatni a csapatot. Elkaptunk egy ugye elkerülhető gólt. Sajnos nehéz lett a végén, de nem örülünk a továbbjutásnak. Valami nagyon hiányzott, nem tudom pontosan megfogalmazni, hogy önbizalom vagy hite a végén, hogy több önbizalommal vigyétek végig a támadásokat, de valami nagyon hiányzott. Én nem éreztem, hogy önbizalom hiányok lehetünk, maximum itt tudat alatt benne volt a csapatban, hogy győrizzük meg az eredményt, és hogy nehogy kinyíljunk. Én ennek tudhatom be, de azt gondolom, hogy megérdemelten nyertünk. Így van, az összeszokottság hiányát mennyire érzed? Hát van még mit fejlődni, nyilvánvaló, hiszen 3 hete játszunk, vagyis edzünk ugye együtt. Alig játszottunk egy-két meccset, de azt gondolom, hogy látványosan sokat javult a játékunk az előző meccshez képest is, és azt gondolom, hogy ennél csak jobb lesz. Hát nyilván sokat kell még fejlődni, majd a Rijeka lesz a következő ellenfél, a horvát együttes, nyilván sokkal több kell majd. Természetesen egy nagyon komoly csapatról beszélünk, tehát mindennek fogunk tenni, és én azt gondolom, hogy nem esélytelenül megyünk ki, szóval ennek tükrébe kell pályára lépni. Jó pihenést, köszönjük szépen Ugrai Rolandnak az